Trianon 100 elvégeztetett címmel nyílt időszaki kiállítás a Sárospataki Református Kollégium tudományos gyűjteményeinek nagykönyvtárában. Az itt megtekinthető írásos és tárgyi emlékek összessége emléket állít a tragikus eseménynek. Különlegessége, hogy a kollégium saját gyűjteményét csodálhatjuk itt meg. 1920, éppen 100 évvel ezelőtt volt, ezért úgy gondoltuk, hogy illő nekünk is összeszedni azt az anyagot, ami nekünk itt a gyűjteményekben megtalálható. Ez azt jelenti, hogy a múzeumban, a levéltárban, az adattárban is, illetve a nagykönyvtárban, és elég sok minden van nekünk, bár azt is el kell mondani, hogy nem is volt ez olyan egyszerű összeszedni, mert amikor elkezdtük a konkrét gyűjtőmunkát, akkor kiderült, hogy elég kevés dolog maradt fent pontosan abból a néhány hónapból, hiszen a háború utolsó évei voltak, a kiadványok se jelentek meg, a újságok sem jelentek meg. Hát pont abból az időszakból elég kevés minden maradt fönt, de ami viszont hozzá kapcsolódik, az gyakorlatilag elég sok minden, hiszen Trianon és annak a feldolgozása az évtizedekig meghatározta a magyarságnak a történetét, itt Sárospatakon is és a vidéken is. Úgyhogy végül is egy elég szép anyag állt össze, és ezeket gondoltuk, hogy kötelességünk is talán megmutatni, hiszen a centenárium egy olyan alkalom, amely minket is kötelez erre, hogy ezeket a kincseket megmutassuk a látogatóknak, illetve az érdeklődőknek. Mind a saját anyagunk, tehát a tudományos gyűjteményekből, a kiállított tárgyak azok a múzeumból, például első világháborús tárgyakat láthatunk, és olyan emléktárgyakat, amelyek a Trianon emlékezetét mutatják be, hogy ezt hogyan őrizték a két háború közötti időszakban. Az adattárból nagyon szép képeslapokat találtunk, amelyek az elszakított részeket mutatják be a 20. század elején, illetve az adattárból vannak a korabeli plakátok is, amely külön értékes anyag. Egy része a tanácsköztársaság idejéből propagandaanyag, illetve egy része pedig már az 1920-as évvel kezdődő revíziós propagandának a része, illetve ami még fontos része a kiállításnak az, hogy milyen választ adott az ország erre a súlyos traumára, és az egyik Sárospataki és a kollégiumnak a sajátos válasza az az angol internátusnak a megnyitása volt 1931-ben, amely szorosan beleilleszkedett a Klebersbe Kuno által meghirdetett programba, hogy Trianon fölött úgy tudunk tulajdonképpen úrrá lenni, vagy úgy tudjuk ezt a traumát kiheverni, hogy amit egyszerűsítve kultúrfölénynek szoktak deklarálni, ennél sokkal többről van szó, tulajdonképpen a kultúra felemelése, az oktatás felemelése, és ennek egy nagyon speciális esete volt és jelensége Sárospatakon, ami beleilleszkedett ebbe a koncepcióba, az angol internátus megnyitása. Tehát ez egy kimondottan a Trianonra adott speciális helyi válasz volt, úgyhogy ezt is megmutatjuk, és ennek is az emlékei természetesen innen a gyűjtemények gyűjtőköréből kerültek ki. Tehát minden, amit látunk, az saját anyagunk, nem kellett kölcsön kérni sehonnan. Ami talán érdekes lehet látvány szempontjából is, az a kiállítás közepén egy határkő van felállítva, aminek az a története, hogy 1942-ben a pataki diákok elhozták, kiásták Borsiban az akkori határon, bár akkor ugye ez nem volt határ, hiszen 38-tól a szovjet csapatok bevonulásáig az a határ északra tolódott, a 38-as első bécsi döntés kapcsán, de mégiscsak elhozták ezt a határkövet, ami egyébként eredeti funkciát tekintve egy háromszögelési pont volt, de a határon helyezkedett el, és ezt ők ilyen érdekes, tipikus pataki mentalitás, pataki diákra jellemző dolog, hogy virtusból is azt most kiásták és elhozták, és az egyik teológiai professzor Szabó Zoltán hozta be személyesen akkor a múzeumba, és most ezt is megmutatjuk. Ez egy nagyon érdekes tárgy. Ezen kívül pedig, ugye, amikor bemutatjuk még az előzményeket, ott az első világháborúból vannak különféle szép tárgyaink, amelyeket a hadifoglyok készítettek például különféle hadieszközökből. Ezek is fontos tárgyak. És ugye nem kimondottan múzeális anyag, pontosabban nem a múzeumhoz tartozik, hanem a levéltárhoz, de hadilevelezések, a frontról írott levelek, illetve arról is van nagyon szép anyagunk, hogy egy pataki diák
Nagy Sándor Béla, aki az elszakított részen élt, hogyan élte meg 16 évesen az elszakítást, és erről a naplójában hogyan ír. Ezeket is eredeti dokumentumokon kiállítjuk. Úgyhogy hát ezek alkotják a gerincét tulajdonképpen a kiállításunknak. Trianon a kollégiumra is nagy hatást gyakorolt, hiszen az új határokat tekintve a város határmentivé vált. Az oktatási intézménybe járó felvidéki diákok élete ezáltal megváltozott. Trianon a kollégium szempontjából is tragikus volt, hiszen a kollégiumnak, a pataki kollégiumnak a beiskolázási területe nagyjából egybeesett a tiszánineni református egyház kerülettel. Hát amelyet felszabdaltak, a területileg is a jó felét elvették, és hát tulajdonképpen amit ma úgy ismerünk, mint Kelet-Szlovákia, az mind ide tartozott, tehát a Gömörtől keletre lévő szlovákiai magyar református közösségek, falvak, de városok is, mint akár Kassa, vagy Nagykapos, vagy Királyhelmec, ezek is elszakításra kerültek, illetve a Kárpátalja is, ami akkor szintén Csehszlovákiához került, ott is annak a nagy része is beiskolázásilag ide tartozott. Tehát elveszítette a beiskolázási területének egy részét, és ezek a gyülekezetek támogatták is a kollégiumot, tehát nem csak küldték a diákokat, és nem csak fogadták vissza az itt képzett lelkipásztorokat, református lelkészeket, református kántortanítókat, hanem mindig kimentek a diákok, és a szuplikáció, a legáció alkalmával gyűjtöttek is, és anyagilag is támogatták ezek a gyülekezetek a kollégiumot. Nyilván ez megszűnt, hiszen onnantól kezdve ők maguk is egy sajátos helyzetbe kerültek, és gyakorlatilag a létükért küzdöttek, új struktúrákat kellett felépíteni, új egyházszervezeti organizációt kellett kiépíteni, és ez nem volt könnyű feladat, ráadásul a csehszlovák állam ezt mindig gátolta, és hát nem támogatta ezt a újra indulási folyamatot, hanem ahol csak lehetett, ezt hátráltatta. Tehát ők nem voltak abban a helyzetben, hogy támogassák a kollégiumot, úgyhogy ez óriási vérveszteséget jelentett. Maga a szűke pátriánk, a Zempléni Egyházmegye is, az is teljesen átalakult. Ugye itt alsó és felső Zempléni Egyházmegyék voltak, az alsó Zempléni is megcsonkult, hiszen ketté vágták a Bodrog közt is, amely ide tartozott, Királyhelmecce, ami természetes központja volt a térségnek. A felső Zempléni Egyházmegye pedig teljesen eltűnt gyakorlatilag, egyetlen gyülekezete maradt itt, az is csak mondhatjuk így idézőben félig, mert új helyről van szó, tehát azt is ketté vágta a határ, és abból az egyházmegyéből ez az egy gyülekezet maradt meg például. Tehát ez egy óriási veszteség volt, és onnantól kezdve a pataki kollégium az mindig egy kicsit az ország perifériáján élt, ez a történetéhez hozzátartozott, de Trianon ezt még hatványozta, tehát még inkább a határterületre esett, és hát innentől kezdve ez a lehetőségeit nem megnyitotta, hanem nyilvánvalóan szűkítette a kollégiumnak. És ennek egyik következménye lett az is, hogy például a jogakadémiát is be kellett zárni 1923-ban. Ez közvetlen következménye volt Trianonnak, hiszen a határon túlra szakadt egyetemeket a akkori kormányzat hazatelepítette a Csonka Magyarországra, viszont így már feleslegessé vált többek között az is, hogy a pataki jogakadémia fönnmaradjon, tehát ez is, ha nem is közvetlenül, de közvetve egyik hatása volt annak, hogy a kollégiumnak ez a fontos része, amely olyan diákokat adott és államférfiakat, jogászokat a hazának, mint Kossuth Lajos vagy Szemere Bertalan, ez megszűnt. Hát ez is egyik következménye volt. És hát még lehetne sok mindent sorolni, de alapvetően tragédiaként élték meg, és azok, akik akkor jártak ide, nekik is egyre nehezebbé vált a határon átjutni, és egyre inkább fokozatosan be is szűkült ez a lehetőség, tehát a határon túlról a beiskolázási lehetőségek egyre szűkösebbek voltak, egyre kevesebb diák jött, majd ebben hozott ismét egy reneszánszot majd az említett bécsi döntés 38-ban, amikor újra ezek a régi elvágott végtagok újra életre keltek, és mint amikor elkötik az embernek a karján az ereket, és utána eloldják a kötést, újra élettek ezek a kapcsolatok,
de hát, mint tudjuk, ez is csak néhány évig tartott, és utána aztán végleg hermetikusan lezárták a határokat, sőt, jöttek a kitelepítések és az egyéb szörnyűséges dolgok, de ezt mind tulajdonképpen Trianon alapozta meg, és ennek kapcsán a kollégium is egy ilyen helyzetbe került. De azt meg kell említeni, hogy nem este kétségbe a mi elődeink, hanem pataki szellemiségnek mindig volt egy újító jellege, és a lehetőséget látták meg ebben, és a kitörési pontokat keresték, és mint az említett angol internátusnál ezeket meg is találták, és előre menekültek. Nem a múlton keseregtek, hanem igyekeztek ehhez a helyzethez, amelynek nyilván senki nem örült, és amely sok nehézséget hozott, de ehhez megpróbáltak alkalmazkodni, és ebben nagyon sikeresek voltak. Az igazgató elmondása szerint Trianonnak a mai napig vannak olyan hatásai, amelyek befolyásolják a mindennapi életünket. Egy igazodási pontot jelent, mert tulajdonképpen minden mai napig meghatározó az mindaz, amit ez a békediktátum jelentett, és megszabta azokat a szűkebb kereteket, amelyek között nekünk is működnünk kell. Természetesen sok minden változott az idők során. Örülünk annak, hogy a határok átjárhatóak, örülünk annak, hogy egyre inkább jönnek felvidékről is ide a diákok tanulni, elsősorban a gimnáziumba, de a teológiára is jönnek azért, és hogy ezen megint túl kell lépnünk és a lehetőségeket meglátni. És lehet tanulni az elődöktől, hogy egy olyan nagy katasztrófa érte őket, ami szinte a nemzethalálnak a leheletét hozta magával, és ebből is fel tudtak állni. Ez azt jelenti, hogy nekünk sem szabad feladni semmilyen helyzetben, hanem ha kell küzdve, ha kell foggal és körömmel, de azt a ránk bízott örökséget, küldetést, amely a miénk, kulturális tekintetben, vagy pedig mint egyház az Isten igének hirdetése tekintetében, a kollégiumnak is ezt meg kell tennie. És sokat lehet tanulni az elődök példájából, kitartásból, hazaszeretetből is, és emberségből, hogy sokszor embertelen helyzeteket hogyan tudtak emberségesen megoldani. Úgyhogy ez mind örök tanulsága számunkra, és úgy hiszem, hogy lehet tanulni belőle. Amit még szeretnék megemlíteni, hogy az első kiállítás gyakorlatilag az egy virtuális kiállítás, amit megnyitottunk már június 4-én, és van még sok minden, amit nem tudtunk megmutatni, egyszerűen helyhiány miatt, de a virtuális kiállítás ebben a tekintetben, ha valaki meg tudja nézni, az még bővebb, és még több anyagot tudunk megmutatni, ha valaki esetleg ott szeretné ezt a kiállítást végignézni. A Sárospataki Református Kollégium tudományos gyűjteményeinek könyvtárában a szakemberek remélik, hogy a kiállítás az online téren kívül is népszerű lesz a látogatók körében.